Üdvözlök ismét mindenkit, régen volt már stream, de eljött ez a nap is, és folytatjuk a Chicken Police legfőképp inkább be is fejezzük, ugyanis ez lesz most már a végjáték. Majd az elején szépen megnézzük megint a nyomokat, meg megnézzük a történetet, hogy hogyan is alakult, hogyan jutottunk el odáig, ahol most vagyunk, és megnézzük, hogy hogyan végződik a sztori. Tényleg már nincsen túl sok hátra a játékból, úgyhogy alapvetően szerintem ezt gyorsan be fog, illetve viszonylag valószínűleg gyorsan be fogjuk fejezni, úgyhogy majd utána kitaláljuk még, hogy mivel üssük el az estének a további részét, úgyhogy ezt meg fogjuk akkor nézni pontosan, hogy hogyan végződik, és nyomunk is a folytatás gombra. Should I say it? I know, Sonny. I can still get out. But you won't. On the beak. Thanks, pal. Forget about it. I'd be bored to death otherwise. No, itt voltunk. Itt a hétvégi ház, Hobdog, Mulan újságosa, Bubó lakása. El lehet ezekre a helyekre menni, és a legutóbb pedig az volt, hogy Abandon hope, all ye who enter here. Very funny. Funny because it's true. 119 days left, Marty, and I'm out of here. As soon as I get my discharge papers, I'm leaving for the wilderness on the first flight. You know, I envy you a little. It's not going to be the real thing. Not on my own. Why don't you take Natasha with you? Huh. What are you even talking about? Come on, Sonny. Cut the act. Igen. No, megnézzük, hogy itt I guess everything's about selfish reasons in the end. Many heroes become heroes out of selfishness, Marty, but not all of them. There are many unsung heroes, too, who already knew that nobody was going to hear about their deeds. I hope you're not talking about us. No, Marty, we're not heroes. Yeah. We've done a lot of stupid things over the years, huh? More than we should have, that's for sure. Well, memories grow more beautiful with time. Today, I think what we did was done right. It's a miracle we didn't burn down the city. You see? We're getting better. Well, I don't even know what to think. végignézzük most még ezeket a I wouldn't párbeszédeket. like to be in your place, Sonny. But this doesn't change the things that already happened, you know? Your memories remain the same. Easy to say, Marty, but I feel like nothing's the same anymore. Even my fondest memories have been stolen from me. Végignézzük szépen, hogy vannak-e új dialógusok. Yeah. Maybe you should look for her. You know, you could find her. You've got the connections. I could have done it already. Maybe I was too cowardly. Maybe you should go back to the nursery school. I know you're just clucking with me, but believe it or not, I've thought about it. And what's keeping you? I can't stand children. I can't talk to them, I can't drink or smoke with them. I just don't know what to do with them. Oh, yeah, that's quite a problem. The blue side of the moon. So, you know him after all. Of course I know him. It's M.B. Davis, the greatest musician ever. But sometimes it's just fun to tease you, boss. I'd like to know how many times you did that to me. You see, I can still surprise you even after 10 years. You know it's just 9, don't you? Of course, I know. Oké, ez megvolt. What are you hiding in there, son? You know, it's funny, I have no idea. I lost the key. You want me to open it for you?
I got a method. Don't shoot my cabinet, Marty. Okay. Buddy, you really need a sec. I thought about... I'm sure Lewis would do it. Moron. Really? Shit. I've had enough stim... I can't even recognize the city in daylight. Like a raving lunatic while asleep, right? No, és akkor meg is nézzük, akkor, hogy miket tudtunk meg eddig a nyomokból. Na, az áldozat, aki egy hölgy, különös fenyegetéseket kap, fenyegetések mind írottak. Ez volt az a Natasha nevű hölgy, Natasha Katzenko, aki megkapta ezeket az írott fenyegetéseket. Különös hírhozónk Deborah ez megbízolja egy bizonyos Natasha Katzenko nevű hölgy. Vagy nő. A megbízó Natasha jelenleg párja retteget gangster Ibn Wessler. Natashát a Cár klubban találjuk. Igen, tehát el is mentünk hozzá, ki is hallgattuk. Natasha ismerte a feleségemet Mollyt valahonnan, vagy csak nagyon jó informátorai vannak, minden esetben ki kell derítenem, mi a kapocs. A jó öreg film már úgy tűnik tud valami fontosat Natashával kapcsolatban, de addig nem beszél, amíg nem találkoztunk a nővel. Elég idegesnek tű, szóval valami fontos lehet. Igen, tehát amíg után hallgattuk Natashát, hogy mi is ez az egész, Ibn mindent megtett, hogy kerülje a témát, amikor fenyegetések kerültek szóba. Biztos, hogy többet tud, mint amit hajlandó volt elmondani. Natasha valóban fél, és a félelme őszinte, de mégis elhallgat előlünk dolgokat, és ez nagyon nem tetszik nekem. Igen, tehát ő valamit biztos, hogy elhallgat. Natasha meghívott a hétvégi házába, hogy megmutasson valamit. Más helyzetben örülnéken, mint majom a farkának, de most inkább aggodalommal tölt el a dolog. Így van. A fenyegető üzenet, hogy pontosabban fenyegető szó, amit Natashának küldnek, a gyomorba vágóan egyszerű, ezt már ugye tudjuk, rövid, de annál sokat mondóbb. Csak pár nevet ismertem fel a listából, amit Phil már nyomott a kezünkbe, de azok mind Cloville legfelsőbb rétegéhez tartoznak. Lehet, hogy csak egy esküvői névsor, de kétlem, hogy ez lenne a helyzet. Igen, volt egy lista. Ez ilyen félbe vágott papír volt, vagy nem tudtuk, hogy a második felén mi van, az később derült ki. Deborah halott, és az a szó, ez a kurva szó, ott virít az ő hátán is. Így van. A kártya, amit Deborah-nál találtunk, egy tagsági kártya a Sweltering Nile nevű luxus bordélyba. Igen, ott is elmentünk. A legendás kém és kurtizán Madame Zajvasz vezeti a bordélyt, elővigyázatosnak kell lennünk, a nőnek igencsak rossz híre van szerte a vadvidéken. Így van. És akkor őt is kihallgattuk, az a kihallgatás sikerült eddig a leges-leges legjobban. Amint az volt az első, ami legeslegjobban sikerült. Natasha a Sweltering Nile bordélyban dolgozott, mielőtt Ibn Wessler megismerte és kimentette volna onnan. Molly neve ott merült fel, ahol legkevésbé vártam volna Madame Zajvasz könyvében, és itt van a kapcsolat Molly és Natasha között, tehát Natasha innen ismeri a főhősünk feleségét. Zajvasz megpróbált kipöckölni minket a képből, de miért talán összedolgozik Ibn Wesslerrel? Igen, ugye megtaláltuk a rejtett szobában megtaláltuk a listának a másik felét, de ők meg elkaptak minket, leütöttek, és egy ilyen égő, és így kivonszoltak minket egy hajóra, azt a hajót meg ránk gyújtották. Bubo említette, hogy Ibn Wessler kollégája egy patkányt próbálnak elcsípni, az a patkány csak is zip lehet. Így van. Bubo az a doktor, ugye, aki összefércelt minket az eset után. Zip magára hívta a kopokat, be is vitette magát velük, de mégis miért? Zip rejteget valamit a Hubdogban, meg kell találni, mielőtt túl késő lesz, igen, és a Hubdogban találtuk ezt a karszalagot, ami itt is van az eszköztárunkban.
A karszalag egy hullátor maradt hátra, akit Zipnek kellett eltüntetni a kaptárban Ibn Wesslert parancsára. Így van, tehát egy Zipnek kellett eltüntetni az Ibn Wesslert parancsára egy hullát. A karszalag nagyon valószínű, hogy egy elmegyógyintézetből való Ibn Wessler eltitkolt ikertestvérét kezelték. Igen, mert Wesslernek volt egy ikertestvére, Albert, akiről eddig nem tudtunk semmit, és innentől ismertük meg. Albert Wessler eltűnt, van egy sejtésem róla, hogy mi történhetett vele. Igen, ilyenkor azt gondoltuk még, hogy valószínűleg meg ő volt a hullazsákban. Albert örülten beleszeretett Natasába, talán ezért kellett meghalnia. És később meg kiderült a legfontosabb nyom az egész játék alatt, Albert maga Ibn Wessler. Így van. Az örült testvér átvette fivére helyét, és most megpróbálja elvarni a szálakat. Ha nem kapjuk el most, könnyen lehet, hogy elkésünk. Tehát nem Ibn ölte meg Albertet, hanem Albert ölte meg Ibnt, és átvette a helyét, hogy Natasha mellett legyen. Eddig ugye ezt tudjuk. Na, és most itt vagyunk az utcán. Relax, soldier. It'll be fine. Well, why do you say that? You were staring at that building so hard, I thought you could use some encouragement. Are you shitting me? You're enjoying this, aren't you? Not at all. I have feelings too, you know. I never said otherwise. Így is van. Kihalt volt helység. Just looking at the window gives me the creeps. Yeah. You know, it's funny. The shop used to be open for a while, even after the incident. One of the goat's relatives was running it until someone from the dead wolf's family tried to burn it down. Oh yeah, that's funny. Igen, itt megtudtunk egy ilyen vicces sztorit, hogy itt volt egy gyilkosság ebben a bolt helységben, tehát egy ilyen vérengzés. Itt vissza tudunk menni, itt van Louis, itt a csomagtartó, ködös utcák. Strange, but somehow this time I feel it's a good omen. Szia Narnia, hello, hello, hogy vagy, mi újság, hogy telt a heted? Mi a helyzet veled? Itt üdvözöllek már itt a végjátékban. Really? How come? I don't know. It's like the light at the end of the tunnel without the light. Oh, you're not getting ready to die, are you, old man? If we're going on a suicide mission, I think I should know. Why, haven't I told you yet? You're not funny. Igen, mert ugye legutóbb arról beszéltünk, hogy több nincs. Itt minden. Legutóbb ugye arról beszéltünk, hogy Albert was madly in love. Ja, igen. Jó. Legutóbb ugye arról beszéltünk, hogy itt még az utolsó fázis előtt még most kell elmenni bizonyos helyekre, hogyha valami infót akarunk még tudni. Itt a csomagtartó, levél, jelvény, whisky, magnum, második nagy Berta. Végigjátszottam tegnap Dark Souls 3-at, és még nem Game Plus-ban. És még nem Game Plus-ban levertem 5 boss. Na, gratulálok hozzá, szép! Her Majesty Bertha II. Szép, ügyes, királyság. Ja, hogy és még New Game Plus-ban, igen, ugye, aha, ja. Na, gratulálok, nagyon szép. Be glad you're alive. Bertha rarely leaves witnesses. Én most a Fairy Tailben szereztem maga meg plusz egy trófeát, még van 2, és ki van maxolva az a játék is. Na, Tomb Raider 2-vel? Na, szuper. Hajrá. It's a little outdated, but I understand why you're so attached to it. It can pierce the skin of a rhino, Marty, and the rust brings back memories. I'm a man of bad habits. You know, sometimes I feel like I'm one of your bad habits. Rest assured, Marty, you are.
If we survive this, can we crack this open? I'd rather keep it for a really special occasion. You're saying I'm not special enough? I was joking. If we survive this, we'll drink it to the last drop. Now you're talking. You think you'll need your fake badge? I never needed a badge, Marty. What a punchline. It's more like a kind of good luck charm. It reminds me of who I should be. And? Does it work? No, Marty, not really. Do you think that'll be enough? Enough evidence. Not in the slightest. That's why we go unannounced. And with big guns. Exactly. I like this new Sonny. There is no new Sonny. Just the old ones had enough. If our theory's correct, this photo will hurt more than a bullet. That's the plan. Na, akkor átnéztük, mi van itt. Ott van Marty, meg Louis még. És akkor körülbelül ennyi. Szerintem még azt nézem, hogy nem-e itt valahol el van rejtve egy újság esetleg. Valahol. Bár szerintem egyébként nincsen. Szerintem egyébként nincs itt egy lerobbant kocsi. Még Louis-szal beszélgetünk, meg Martyval egy keveset, hát ha mond valamit. Louis became kinda part of the team in the end, didn't he? You mean Leopold? Ah, damn it. Did I mess that up again? No, I'm just joking. You said it right this time. Huh. Leopold. Igen, most őróla megtudtunk egy következő infót. Louis szinte a csapat harmadik tagja lett, annyiszor kihúzott minket a csávából, egy élet kevés rá, hogy meghálálhassam neki. Igen, ő sokat segített nekünk a játék folyamán. So, you're going now to confront Mr. Wesslert? We have no other choice, Louis. We're gonna see it through to the end. We've already come this far. You're brave, gentlemen. I'm honestly impressed. Well, the rabbit's onto something. This isn't about money. Not about courage or pride either. It's simply... Stubbornness? mostly, yeah. Well, good luck, guys. Thanks, Louis. We could use some luck, that's for sure. Na nézzenek csak oda! Halihó Csigusz, azt a mindenit. Egy éve, hogy nézetlek, és kb. 3 éve, hogy hallgatom a marha Laviz Lavi. Nagyon szépen köszönöm a 11. hónapos feliratkozásodat. Hát szia, mi újság veled, Csigusz, mit csináltál egész nap? Pihentél, rajzolgattál, remélem minden rendben van. Köszönöm szépen az ismétlőleges feliratkozásodat, tényleg nagyon-nagyon szépen köszönöm, Csigusz, ez nagyon kedves tőled, és nagyon támogató voltál velem mindig. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, mi itt vagyunk a végjátékban. Ugye legutóbb arról volt szó, hogy most kell még elmenni bizonyos helyekre, ahova akarok, pár dolgot megkérdezni, felkutatni, stb. És akkor utána mehetünk majd a végső részhez. Öltél? Öltél pár embert? Na, nagyon szuper. Nagyon szuper. Hát GG hozzá. Kapod is a hype-ot. Csigusz, kapsz egy óriási nagy hype-ot. Tessék. Köszönöm szépen még egyszer a feliratkozást. Thanks, Louis. Jó. Look, Sonny, I think if we go now, there's no turning back. Not today, at least. I'm still thinking about it, Marty. Van egy új helyszín. Az új helyszínünk a Wesslert birtok, ez lesz gondolom az utolsó hely, de még előtte elmegyünk. Look, Sonny, I'm still thinking about it, Marty.
Míg elmegyünk helyekre, meg kérdezgetünk ezt-azt, hogy megtudjuk-e. Yes, Marty. Albert's been Ibn for a long time now. Do you remember what Natasha said about him? That he's been acting strange recently? Exactly. Like he's not himself anymore. Igen, igen. Almost hitting us in the face, huh? Don't blame yourself, Marty. We couldn't have figured that out just by ourselves. The whole story's too twisted for that. Így van. Nem tudtuk volna rájönni, tehát nem tudtunk volna arra rájönni egyből, hogy az az Ibn Wessler, nem az az Ibn Wessler, hanem az az ikertestvére Albert, mert Ibn már nagyon régóta kiírták a történetből, meggyilkolták, szóval igen, tehát az ikertestvére senki se tudott volna rájönni, hogy ő nem az Ibn, hanem igazából csak annyit tűnt fel a Natasának is, hogy furcsán viselkedik, meg mintha nem lenne önmaga. Who knows, Marty? It's not up to us. It's mostly not up to us, in fact. Yeah, right. Do you think the asylum was in on it? I mean, covering up Albert's disappearance? You know that reptiles give me the creeps. One of them even set fire to that ship. But oddly enough, the doctor seemed honest to me. Ja, a doktorral nem volt egyébként semmi gond. He seemed like a patient to me. Seriously, I thought everyone was crazy in that place. Yeah. Whoever fights monsters should see to it that in the process, he doesn't become a monster. Are you still talking about the doctor? Good question. Igen. So, what's the plan? We shove the letter and our theory in his face and see what happens? Something like that, Marty. I think our presence will be enough for the truth to come out. I really hope you're right, Boss Bird. We have no other choice, so I hope so too. Do you think it's a love triangle? I mean, could Natasha love Albert as well? Good question, Marty. But I don't think so. When I first spoke to Natasha, she told me she loved Ibn in her own way. In her own way, huh? And could she love two rats in her own way? Ez mondjuk elég jó kérdés, igen, hogy akkor most Albert iránt is érzett ő valamit. Ezt még egyelőre nem tudjuk. Maybe. Maybe she even suspected the truth, but didn't dare admit it, even to herself. So, what do you think, now that it's clearer? I don't know, Marty, but I believe Natasha didn't mean to be bad. Not intentionally, at least. I'm not as sure of that as you are, boss. But we'll find that out pretty soon, I guess. I think Natasha was very much aware that wherever she goes, disaster follows her. But it's not her fault, and she can't do anything about it. There are people like that. Really? You don't say. Someone remarkably similar came to mind right now. You mean me, right? Who can even read minds? Maybe you're right, Marty. Maybe you're right. Igen. Jó. Úgy gondolom, hogy itt akkor már mindent... It hurts even to think about it. But without this feather duster, it wouldn't have worked. Tolpárna nélkül bizony nem ment volna. Így van. No, amit... ugye a nyomokból minden megvan. A helyből lett egy új, a Wesslert rezidencia, egy szemkápráztató kúria valahol világ vége felé félúton. Na, hogy kell egy ilyen, ha már milliómos gangster vagy, nem igaz? Igen, és valószínűleg ez lesz a játékban az utolsó állomásunk. Még mielőtt elmegyünk oda, elmegyünk pár helyre. A Hobdogban voltunk már. Does it still work? Who knows? I can easily imagine. It seems so peaceful now, huh?
like a sleeping big cat. Peaceful now, but when it wakes, you're done. You mean Laura, don't you? Yeah, I admit I miss her, but I'm also a little afraid to go home to her. I'm not surprised, since she hasn't heard from you in days. She's gonna pluck you, Marty. Yeah. Ki fog téged herélni. Last time we were here, it didn't take much, right? Almost lost our beaks back there in the hive. Yeah, and it was a fish who nearly got us. Hal próbált meg eltenni minket lábaról. Az kemény. Hello, Big Boss. Hail to thee, O father of all syrups. Minden szirupokora. Ez hülye. Jó. És levették a... Ja nem, ott van még a figyelmeztetés talán. Old Zip's finally come Nem, to his levette a senses. figyelmeztetést, aha, hogy a rovaroknak tilos bemenni. I think we may have got to him. We get to everybody, Boss Bird. Everybody. Levette a figyelmeztetést, így van. Na nézzük. Van-e valami bent, amit még tudunk? Itt a zenegép, amit föltörtünk. Szerintem egyébként itt... I had such a You said it, not... We didn't get it from this, did we? Would that bother you? Yeah. So? Nézzük meg a menüt. Smelling I'm soufflé. gonna try the food here one day. Oh, you have to die of something, right? No, it can't be that bad. Though, I'm sure Old Zip's not making it out of premium faux meat. You have such a delicate way of putting things. You can be glad if he's not serving you one of your relatives. You're right about that. Csak beszélgetünk még vele is akkor egy kicsit. So, that Marty guy. Yeah, I'd rather pass on him. When I made him do the dishes last time, he broke more than he cleaned. Több tányért törött el, mint amennyi tisztán került ki a kezei közül. Ja. Aha, very funny. So, that... Aha. Let's say hi to the old trash panda. Köszönjünk oda az öreg kukaturkálónak. You mean a last goodbye, right? And what do you expect will happen when you get there? They'll either let us in, or we'll blow open the doors and go in guns blazing. How hard can it be? Well, I'm not sure you know what you're up against, boys, but it's your funeral. I'm just glad I got to know the legendary chicken police. Hey, don't write us off yet. I'm just getting ready for all possibilities, Marty. Hey, chicken coppers, Yeah, Zip? take care of your feathers for me, okay? Will do, Zip. Don't worry. I'll protect this smelly old bird. Jó, tehát ő is az utunkra engedett most már minket. All in all, thanks, Zip. You've been a great help. Hát egyébként igen, ő is Thank segítségünkre you volt. too, boys. You really opened my eyes. If I see Wessler again or any of his goons, I'm gonna plug him right there. I'm not sure that's what we're suggesting. One more coffee, boys? Thanks, Zip. Maybe next time. If there is a next time. One more coffee? Thanks, Zip. Jó, If there is a next time. így is van. Még megnézzük ezt a posztert, mert erről még lehet beszélni. Mavis is gonna play here next week. Gaston Mavis itt lép fel nálam a jövő héten. Egy ilyen picike helyen. What? You hear that, Sonny? It's a sign. We can't die tonight. I was just joking, Marty. Gondoltuk. Oh. You hear that, Marty? It's a sign. We can still die tonight. For a second, I believed he was actually going to play here. At the Hop Dog, near Roachtown? Really? Your fault, then. For
For a second, I believe... At the hot dog. Jó. Hát itt minden megvan, itt igazából egyébként egyéb dolgot nem tudtunk meg, vagy igazából itt beszéltünk Zippel. Innen a zenész csávó már eltűnt, úgyhogy el is megyünk a következő helyre. Elmegyünk Mullenhez. Azt hiszem Mullennél voltunk, de nem baj, azért visszamegyünk. Since when do you drive a wonder machine like that, old beaver? No, that's not mine. My son left it to me for safekeeping while he's working abroad. A külföldön dolgozik a fia. Cubs still visit home often then. They're good kids. They come to visit me several times a year, and if they're not here, I still have you boys. Am I right? You're fortunate indeed, Uncle Mullen. Sure I am. I can already see us on the next front page. Or maybe in the obituaries. Ah, you cranky, croaking old crow. It's still not too late for us, you know? I'll grab Laura and we'll all just get out of the city. Wouldn't it be great? You could finally take me to Averia like you promised. I never promised that, but yeah, it would be great. So, we're gonna get ourselves shot to pieces already, or what? Hell yeah. You know, if we survive this, we might need Lehet, a hogy couple of good szükségünk lesz pár jó You ügyvédre. could be right about that, Marty. Who do you think will sue us first? Wessler or the PD? lawyers. My bet's on good old Blood Boil. I'll take it. I have a feeling if a nuclear bomb fell on the city, this place would still be standing. Yeah, and Mullen would be there too, even if there were no one left to buy newspapers. Oh, that's quite romantic, Sonny Honey. Sunny Honey. Dreams are always romantic, Marty, my boy. Ezek mit becézik itt egymást? Oh, look what I found. Furry gods, another chicken police story. And one of my favorites, too. Meredith outdid herself when she wrote this one. Yeah, I can imagine. You know, Sonny, you could read one day. They're not as bad as you think. If it's about me and you, then I want none of it, thanks. Reality's more than enough. Ott lenne a kirakatban egy újság? Á, ott is van. Gyűjtemény bővült. Meredith helyi. The Color Killers. Na, csak itt is fölmerült egy. És akkor megnézzük, hogy Mullennél esetleg. Tudunk-e vele beszélni? Most ez itt így nem. Got any good advice? De majd egy picit beszélünk vele. I always have some for you, lads. Don't get shot, for example. Ne lövessétek le magatokat. That's Oké. very wise advice. Why haven't you told us before? Could have saved Sonny some painful memories. If you carry on like that, Marty, you too can learn how it feels. You too. Do you have any fresh information for us, Uncle Mullen? Of course, still crisp and warm like a fresh newspaper. Ask away. Do you have any Of course, still... Nincs. Hey boy. Tele van ezzel a hey boy-el az újságos. Na jól van. Oké. Akkor Mullent is meglátogattuk. Új dolog nincs itt. Megnézzük, hogy Hopdog Atlas Hotelből indultunk. Na még akkor Bubóhoz. Még a hétvégi házba akkor bemegyünk. Well, they couldn't even manage to scrape it off. useless pincushions? They're always half-assed, Sonny. You drive me crazy. Leave them be. Your record is perfect. You've been on the force for 15 years, almost 10 of that with me. That's why I deserve a medal. Get out, wind down, resign, become, let's see,
Anything. If you only knew how much I've thought about that. But I'm simply not good at anything else. Either I'm a gangster or a cop. I've got too much of a backbone to be a gangster. Túl sok gerincem van a gangsterkedéshez. Also, to be a cop, Marty. Az a ruléthez is. That word. Szó van ott még, és akkor itt elvileg egyéb nincsen. Na, bemegyünk. Kijárat. Megnézzük, hogy esetleg találunk. Ott van egy telefon. The phone's dead. Telefon döglött. Hát akkor ezzel nem fogunk tudni mit csinálni. Human, huh? My partner loves these weird things. You're who? I got a new partner when you left. When Blood Boil fired me. Sure, when you were fired. His name is Melvin. A Melvin. Greenhorn of an otter. Egy nyomvadék kis zöldfülű vidra. And where exactly is he? I have no idea. We worked together for one day, then I told everyone I wasn't gonna work with anyone but you. But you hated me. Yeah. I was even a little afraid they'd call you back. But Blood Boil got it, so he let me work alone. That feels strangely comforting. So Marty has a partner, so what? I'm not jealous. You are. Nem vagyok féltékeny. Hát oké. Hát Martinak egyébként van egy társa, de az azért mégse olyan jó, mint amilyen ugye Sunny volt. Nice. Yeah, it really is. Nice. Yeah. Ebből nem tudunk meg egyebet. És van még a családi kép, azt megnézzük. Natasha became even more mysterious with every detail we learned about her. You fell for her hard, huh? It's nothing like that, Marty. I only met her one time. It just makes me crazy if I can't solve something. And she's something I just can't solve. Maybe you have to accept this one, Boss Bird. That woman's out of your league. From a different world entirely. Yeah, you're probably right. Who are you? Who are you really? Hát igen. Itt esetleg valami még... Nincsen nagyon. De garázs van. Hát jó. Akkor elmegyünk a következő helyre. Hopdognál voltunk, Mulennél voltunk, Atlasból indultunk. Na, akkor Bubóhoz még ellátogatunk. Ott van Ursula. Na nézzük. Kuruzsló shop, azt mondja. I wasn't asking for your opinion, you croaking crow. Hey, oh, careful with the racist remarks, will ya? Vice has arrived, I see. Ah, clucking monkey. What'd you say, Martin? I said I'm clunky. The treasury of the mad witch doctor. Anatómiai ábra. Nagyon elengedik néha egyébként, igen. They didn't have any landscapes, eh? Oh, leave me alone, Sonny. It's almost unbelievable that Bubo was once a real doctor. Hihetetlen, hogy egykort igazi orvos volt. Hát, ja. Róla tényleg elég hihetetlen. I remember how beautifully you played, Ursula. Come on, Sonny. You're making me blush.
It was a long time ago. I want to know the details. Ursula used to play the piano at a place called the Coconut Kókuszkatlan nevű helyen zongorházott. Nagyon jó kis hely volt. Kókuszkatlan. She was a lovely little thing, too. Yeah, you said it, Doc. Oh, boys, enough. Next time I'll play something for you. I promise. I hope there's gonna be a next time. Said the dead man. Next time I'll play. I hope there's gonna... Said the dead man. How are your secret experiments coming on, Doc? That's why they call them secret. Titkosan ezért hívják így őket. Oké. I see. I'm not gonna set foot in there. I'd have to arrest the old owl. Csontváz. One more thing, Paps. Yes, my boy. Are you done? Yeah, sorry. Sorry. Hát, hülyék. Evening, Papa Bubo. Papa Bubu. Good evening, Papa Bubo. Egyébként ez is egy afféle ilyen... Ez a kalap, mert ez teljesen olyan, mint amilyen a Dr. Bubónak volt a rajzfilmben. Tehát le se tagadhatná a játék egyébként, hogy magyarok csinálták. Majd Ursulával is beszélünk. Nézzük, hogy milyen műtőágy. Memories, huh? I remember every day. Mostly because I've had a limp ever since. Next time, tell your partner not to shoot you with a shotgun. Well, that's very good advice, Bubo. Thanks. I wish I'd heard it before. Even looking at it hurts. Még ránézni is fáj. Ja, igen. Nem tudom, hogy itt esetleg van-e valahol könyv, amit össze lehet gyűjteni. Szerintem nem. Beszéljünk először Ursulával. Néha eszembe jut, micsoda kapós kis maca volt egykor Ursula. Az igen. How is the old owl? He's old and grumpy, but he's always like that. Wait a minute. Isn't he supposed to sleep now? He is. I mean, Reginald's never truly asleep. Not entirely. He just shuts down. Vagy hisz alszik, vagyis félig. Reginald igazából sosem alszik, legalábbis nem teljesen, csak kikapcsolja magát. Yes. I gotta see that. Take care of yourselves, boys. Will do, Auntie Ursula. Hey, don't be saucy, young man. Ne pibaszkodj, fiatal úr. Take care. Will do, Auntie. Hey, don't be... Jó, és akkor beszélünk még Bubóval. The old owl looks a bit tired. Us too. I'm not sure I dare look in the mirror right now. Don't do it, Marty. Can I give you a piece of advice, Martin? Of course, Bubo. Go on. Take care of the old rooster, okay? That's all I ever do, Doc. Can I give you a... Of course, Bubo. Take care of the old rooster, okay? That's all I ever do, Doc. Jó, hát szerintem ennyi. Hát akkor felkészültünk arra, hogy menjünk a végjátékra? Ugyanis most, hogyha már elmegyek ide, akkor nincsen visszavonulás. Igen. Hát jó. Akkor induljunk el a Wesslert birtokra. Mert máshova már nem tudok. Hopdognál voltunk, Mulennél voltunk, Atlasnál, Hétvégi házban voltunk, úgyhogy let's go, azaz, na let's go Wesslert birtokra. The sun was shining, and all the ducks were in a row. I felt ready. The pieces of the grand puzzle were laid out on the table. I just needed to piece them all together. A revealing glance or a careless word, and I'd have the answer.
I knew we were in the right place. I knew it was nearly over. Was Natasha really just a victim? Or did she know everything? Was she controlling the puppets from behind the curtain? Well, if you don't know where to go, go straight ahead. What could possibly go wrong? Jó kérdések. Here I am, Natasha. Ó, és itt már színesbe vagyunk. Hát itt vagyok, Natasha, remélem vártál rám. Furry gods. I knew he was rich, but wow. Half the city is in his hands, Marty, and half the Council of 12. I think we'll catch a big fish today. Don't count your chickens. I'm sure Wessler's expecting us, and Natasha too, I hope. You hope? If I'm right, she could be our only chance of survival. Igen, tetszik, hogy például ez hát most csak a zöld részek színesek. Ó, némiász azt a videóit neki, hát nagyon szépen köszönöm, 14 fős raidet, wow, ez igen, nagyon-nagyon szépen köszönöm, hát sziasztok, szörp bazárosok, hát mi újság veletek, remélem telekortyoltátok magatokat szörpikével, úgyhogy szia Zsófi, hello, hát mi újság veled? Jól vagytok, remélem minden rendben van. Mit játszottatok, mivel nyomtátok ma a játékot? Szia Jessica, hello neked is. Sziasztok, pont időben érkeztetek, ugyanis most következik a végjáték a Chicken Police-ben, úgyhogy ez lesz már az utolsó stream belőle. Itt vagyunk a birtokon, ahol az emberünk van, akit el kell kapni, úgyhogy így is lesz befejezve a játék. Egyébként előbb, amit Csigus mondtál, hogy jó vagy, na, örülök neki, az a lényeg, minden rendben legyen. Irátusz, roguelite, most menedzselős körökre osztó stratégiai, na, ez jó hangzik, majd utána megnézem, hogy milyen játék az. Úgyhogy igen, na most amit az előbb mondtál, Csigus, hogy tök jól néz ki az, hogy itt már ilyen részletekben színes, tehát például itt a zöld részek, a növények azok zöldek, például a ház az még mindig fekete-fehér, a karakterek még mindig fekete-fehérek, de ez így nagyon jól áll egyébként a játéknak, tényleg ad neki egy kis Sin City hangulatot. És hogy haladtatok a játékkal, Nimi? Igazán van, ő lehet az egyetlen esélyünk a túlélésre. I've had worse. Really? Jó. Na miket lehet itt megnézni? A bejárat, ott egy drága kocsi, ott egy torony, ott a patkánylovag, ott egy üvegház, ott a kúria. Jó, hát itt egyelőre itt biztos, hogy még csak nézelődni lehet. De nézzük, kezdjünk mindent innen az elejéről. Véletlenül sincs itt a párkányon valami újság, vagy könyv, amit össze lehet gyűjteni. Nincs. Na nézzük meg a tornyot. Lövészállás. I think it's a monument to an enormous ego, Marty. Well, anyone who builds a tower this big must be trying to compensate. Valamit kompenzálni akar. Igen. Mit kompenzálnak a férfiak a nagy dolgokkal, ugye? Könnyű fokozaton már kipörgettem, most egyel nehezítettem, az MI meg közölte velem, hogy te kis naív. Igen, mondta neked, hogy majd megmutatom én neked. Ugye? Or he just has too much dough. Még túl sok zsetonja van. Hát az is benne van, igen. Hát onnan szép pofára esni, ez igaz. Azért kattintok rá,
egyébként többször egy helyre, mint ahogy egy megnézhető dologra, mint ahogy azt láthattátok egyébként. Amíg el nem fogy a szöveg, azért mindig ilyen újakat dob fel, és azért lehet találni egy-két ilyen jó kis poént benne. Igen, ami most ugyanez dobta föl, itt már nem lesz több szöveg. Jó, megnézzük ezt a drága kocsit. Micsoda paripa, nem igaz? Are you surprised? The chicken police retired. Well, they say the team's back together again. Nah, that's impossible. Oh yeah, it's true. We could also drive around in one of these, huh? Do you think we would have made it as gangsters? I don't think so, Marty. We're born to be suckers. Egyszerűen baleknak születtünk. Honest suckers, at least. Same thing. Wesslert sure has a sense of style. Szép érzékével nincs You gond. mean his car or Natasha? Both. Fair enough. Mindkettőre. Wesslert sure. Do you mean his Így boat? van. Fair enough. Na, mi a következő, amit megnézünk, az a bejárat lesz. A bejáratot hagyjuk későbbre. Az legyen utoljára. Oh, this place has its own greenhouse. What do you think's Saját inside? üvegház. 100% humidity and unbearable heat. Oh, not like that. Could they be growing rarities in there? Or maybe some chicken-eating giant flower monsters. What? Oh, you just made that up, right? Nah, I'm sure there's no such thing. Do you remember that case? When that Ja, old igen, weasel na met ezekről us in the beszéltem. greenhouse, just like this one. Emlékszel arra az ügyre, amikor az a vén mennyét pont egy ilyen üvegházban fogadott Of minket? course I remember. We barely talked for 5 minutes, but you drank 2 full glasses of brandy with that old guy. Alig 5 percet beszéltünk, de te 2 teli pohár brandit is benyakaltál az öreggel. I needed hydration. It was boiling in there. Hydration, huh? Igen, The ezt real erre jungle fogjuk. grows in the middle of the concrete jungle. And the poet is lost in the jungle. A real... And the... Jó, megnézzük ezt a patkánylovagot. Rá is közelített. Érdekes egy szobor ez. Azért baromi jól néz ki a játék. Nincsen egyébként dolog, amit még itt meg lehet valahogy nézni. One of Wessler's ancestors. Wessler egyik őse talán. Wessler's ancestors were poor cobblers. More likely this represents what he thinks of himself. Wessler egy szegény cipész családból származik, és sokkal inkább azt mutathatja, amit magáról gondol. I wonder how chivalry is compatible with organized crime. Ibn was planning to leave the underworld. Ibn éppen ki akart szállni az alvilági játszmákból. When his twin brother tore out his tongue, poked out his eye, killed him, and took his place. Mikor a testvére kitépte a nyelvét, kinyomta a szemét, majd megölette és átvette a helyét. Fine. Elég fine. Yeah. Hát szomorú, igen. Igen. Some famous historical figure. Biztosan valami híresről alkogyász a történelmmel. Not so good. You know, I've always been fascinated by the Founding War, especially the last great battle between the Alliance and the Swamp clans. Főképp engem mindig is lenyűgözött az alapítási háború, főképp a végső nagy csata a szövetség és a mocsári klánok között. Alapvetően egyébként lenyűgöző, hogy a készítők meg milyen háttértörténetet csináltak ennek a világnak. Tehát itt beszéltek húsháborúról, azt hiszem az a neve, húsháborúról, akkor beszéltek itt húspótló készítményekről, hogy így tudnak a ragadozók meg a nem ragadozók együtt élni, illetve konkrétan a példák, mert Marty is mondta egyébként a játékban, hogy neki van egy tehát a nője neki ragadozó. Tehát ugye ebben a világban ez így működik. És konkrétan történelmet
kerekítettek neki, mindent nagyon, nagyon királyul leírtak. Don't believe the tales they tell about the war, Na, Marty. most be is There's nézünk nothing mindjárt glorious kódexbe. or beautiful in it. Ragadozó még, igen. Suffering and misery. Így van. Ne hidd el, amit a háborúról regélnek, Marty, nincs semmi dicső vagy szép benne, kizárólag nyomor és szenvedés. And a lot of money, of course. That too. És egy Maybe rohadt one day pénz. you'll get your own statue at the PD, boss. I can almost see it now. Harap belém, te nőstény. És gondold el, hogy amikor ott voltunk van egy helyszín a játékban, egy ilyen kis falatozó, hopdognak hívják, és ott lehet ilyen zenegépben számokat kérni, és akkor olyan zeneszámok vannak, azt hiszem, hogy voltál már ragadozóval, meg hogy harap belém baby, vagy valami ilyesmi, tehát erre úgy ráéreztél. Not while blood boils alive. Oh, yeah, that's true. Maybe one day. Oh, yeah. Jó? Akkor ez megvolt. Na, meg is nézzük ezt a kódex bejegyzést, és akkor megmutatom, hogy mire gondolok. Most ez a kódex, ez a Chicken Police, ez rólunk szól, Wild Ones, akik alapították a várost, City of Cloville, a városról van benne szó, Moses and Plato. Ezek is, hát ezek valami Mózes, egy tibeti róka, Plato pedig egy Pallas macska, akik Sunny és Marty régi riválisai, és jelenleg Cloville rendőrség gyilkossági ügyosztályán dolgoznak, igen. Azt mondja, Roachtown, ez az egyik város, Altera, ez egy másik vidék, White Gentleman, ezek az alapítók. Ja nem, bocsánat, a White Ones, igen, az meg a hitvallás. Mózes, igen. Na Farki, erre teljesen föl is ébred. A Mózesre teljesen fölébredt Farki. Hello Farki, szia! Nagyon jól ment a Dark Souls, ahogy kísértem végig. Úgyhogy, hát mi újság? Ez a Wild Ones, ez meg egy ilyen istenekről szól, például a vadvidék nagy részén 3 fő istent tisztelnek ők, a nagy vadak, akik a teremtés, a pusztítás és a csend szent háromságát alkotják. Figyelj, Farki! Figyelj! Harriti a teremtés úrnője, Tapti a pusztítás ura, és Kvatiti, nem tudom, hogy jól ejtem-e, a semmiség és a csend semleges nemű szelleme, aki fenntartja az egyensúlyt a teremtés és a pusztítás sosem szűnő konfliktusa között. Úgyhogy ez a hitvallása például ennek a vidéknek. Akkor White Gentlemen, ezek voltak az alapítók. Itt van például a városban, volt egy ilyen történelmi. Látom, szereztél magadnak papicsuhát. Igen, szerzett magának papicsuhát. Sose le nem veszi. Hát, hogyha lenne legalább olyan shield értéke, akkor én mindenféleképp tudnám ajánlani. Nem sokra a húsháború, majd az azt követő világméretű gazdasági válságot követően 893-ban egy tűzvész majdnem teljesen elpusztította a várost. Redwell negyedből indult útjára, és majd hatalmas Times folyó sem volt képes teljesen az útját állni. Ez volt maga a megtestesült tüzes pokol, ami után a várost szinte az alapoktól kellett újjáépíteni. Tehát ez volt egy ilyen nagy ilyen nagy tűzvész, ami után újra kellett építeni a várost. Itt a királyról van szó, Cloville Chronicle, ez az újság, ami ott van, Meat Substitutes, például ezek a húspótlók. Különböző húspótló készítmények tették lehetővé a valódi hús fogyasztásának visszaszorítását, amivel csökkent a ragadozás és a családon belüli kannibalizmus is az egész vidéken. Ezek a készítmények egyre népszerűbbek, és nem csak a ragadozók fogyasztják őket. Igen, tehát ezzel oldják meg azt, hogy együtt tudjanak élni. 12 tanácsa az emberek. Na, ez még egy nagyon érdekes dolog, ezt felolvasom. Az ember egy mitikus lény, ami számos mondában, legendában megjelenik. Általában titkok tudójaként, bölcs lényként jelenik meg, de jelentése kettős, mert nyomában mindig káosz és pusztulás jár.
figyelünk. A legtöbben szimbolikájának lényegét abban látják, hogy bizonyos titkokért cserébe túl nagy árat kell fizetnünk. Azaz titkok felfedésével átkot vonunk saját fejünkre, sokan úgy tartják ők Vatiti, a semmiség istenének hírvivői, és sokszor angyalszerűen szárnyakkal ábrázolják őket. Tehát még az emberekre való utalás is van ebben a világban. Nagyon szépen föl van építve. A nagy madár influenza ilyen is volt. Akkor hatching houses, ezek a keltetőházak, Nautica, ez megint egy másik rész a világban, tehát egy másik ország, gyakorlatilag másik vidék. Itt a húsháború. A nagy húsháború a vadvidék ismert történelmének legnagyobb és legvéresebb konfliktusa, mely 822-től 849-ig tartott, és ami ugyan kezdetben csak Alteriát, azaz a kétfejű kontinenst sújtotta, az utolsó évekre kiterjedt 12 gyarmati tartományra is, közöttük Cloville 4 gyarmatának mindegyikére. A húsháború alatt mintegy 80-90 millió állat vesztette életét, és a háború lezárása után 27 fajt nyilvánítottak kihaltnak. Azért kemény. Cloville alapítása óta csak egy alkalommal próbálták meg leigázni, a félszázados megszállás 622-ben kezdődött, és 677-ig tartott. Ez idő alatt Harrar birodalom okkupálta Cloville minden területét, kivéve annak gyarmatait, melyek végül, vannak ilyen kis elírások egyébként néha, de ez elég ritka. Végül Svolasszó és Vlavoszlávia segítségével visszavették Cloville irányítását. Tehát azért egy elég komoly történelmet fölállítottak ennek a résznek. A nagy háború a szövetség és a mocsári klánok között, ami végül eldöntötte Cloville sorsát és a várost a szövetség kezében. Ez a szövetség a mai streamről ismerős lehet Farkinak, ugye? A nagy gyarmathatalmak közé emelte Cloville, innentől számítja az időt. Ez az esemény pontosan 942 éve történt. Így is van. Na hát ez a kódexben ezek a történelmi események találhatóak. Na nézzük, azt mondja, hogy a patkány lovag volt az utolsó, amit megnéztünk. Na megnézzük a kúriát. Or a grand palace? Or a small city. Well, if it comes to hide and seek, old Wesslert will have an advantage. A serious advantage. Look at all these plants. It's like nature's claiming back what's hers. Yeah, amazing. Strange how someone so rotten inside, like Wesslert, can still dream something so beautiful to surround himself with. Ez érdekes. Look at all these plants. It's like nature's claim. Yeah. Strange how someone so rotten. Valaki belül ennyire rohad, mint Wesslert, hogy bír mégis ilyen szépet álmodni maga köré. Érdekes. Na, elvileg itt akkor mindent megnéztünk, még egy kis utolsó pillantást vetek itt, hogy esetleg valahova ide el van-e rejtve valami újság valahova, mert ugye ezeket már vannak ilyen, aki még nem volt itt, az önnek csak mondom, hogy vannak ilyen gyűjtögethető könyvek a játékban, de úgy tűnik, hogy itt nincsen. Na, megnézzük ezt a bejáratot. Hoppá! Itt vannak ezek a fogmegek. Új. Hát most megijedtem egy kicsit. Please excuse my partner. We didn't mean to be rude, it's just his terrible habits, as you may already know. Jó, ővelük kettejükkel akkor beszélgethetünk, gondolom én. Ez a bejárat. Ugye beszélgetünk is velük.
Csak mindjárt szétnézek, hogy van-e esetleg itt valami elrejtve. De no. Look who's here. What a surprise. Our biggest fan. Legnagyobb rajongóink. Ők támadtak ránk, tehát ők vittek egyébként a hajóra, amit ránk gyújtottak, ők támadtak ránk kocsiból kétszer is. What do you think? Should we give them our autographs? Please tell me there's gonna be a glorious shootout. If we're lucky, Marty. If we're lucky. Please tell me there's... If we're lucky... Ah, look what the cat dragged in. Funny, I don't recognize them. Well, maybe if they had some guns with them? Tommy guns? Oh yeah, now I remember. The two suckers in the luxury van you shot to pieces. Twice. Exactly. Oh, what are you doing here, chickens? Would you like us to finish what we started? We'd love to have fun with you boys, but we need to talk to your boss. And while we're at it, the lady of the house is also expecting us. Is that so? Yeah, that's so horny. In that case, I guess there's no reason for us to waste your precious time. Is that right, Gabriel? Get the hell out of our sights while there are still feathers on... Amíg még van tól a bőrötökön. Easy, pal. We're not even here anymore. Until next time, boys. Do you sense that, Sonny? I do sense something. A case of hyper-stupidity. Bődületes ostobaság. Incompetence. Tohonya baromság. Hát jó kiosztjuk egyébként őket, még mielőtt tényleg agyon nem lőnek. You're right. Don't shit with me, you foul! It won't work well for you. I'm afraid my partner speaks the truth, gentlemen. Such tall and handsome creatures, aren't they, partner? Sure are, partner. És ővele ugye nem lehet beszélni. Do you sense that? And You're I'm afraid my... such tall... sure are. Jó, ennyi volt a kommunikáció velük. Akkor itt tényleg nincs egyéb. Gabriel van itt. Jó, hát akkor megyünk a bejáratba. This must lead to Wessler and Natasha's suite. Wessler és Natasha lakrészéhez Let's get the vezet. big guns out and kick the door down. No need for that, Marty. We'll wait until they invite us in, like real gentlemen. Then maybe we'll need the guns. But I hope it won't come to that. Oh, my trigger finger's itching, Sonny. Someone's gotta pay. Relax, Marty. Someone is gonna pay. Tonight. Biztosan meg fog fizetni. Yeah. Just don't let it be us. Itt a hölgyike. Hó! Egész jó kis ruciba van, nem? Na, Olivia, ő a titkárnője Wesslernek, vagy hogy is mondjuk. Mondjuk azt, hogy titkárnője. Hát állítólag nincs viszony köztük. Állítólag. Jó, szétnézünk, hogy van-e valami könyvecske itt valahol. Hogy benőtte a Gazeszt az egészet? Vagy ez a borostyán, bocsánat, nem Gazesz, hanem borostyán benőtte az egészet. Nincsen. Na, Olivia nénivel beszélgetünk egy kicsit. I wasn't expecting to see Olivia here. She's real close to Wessler. But how much does she know? Much more than me, I guess. That wouldn't be hard. Maybe you should talk to her. She was your girl. Te barátnőd volt. Ja igen, Olivia, azt a sztoriban megtudtuk, hogy egyébként Marty meg Olivia együtt voltak korábban. We only had 2 dates, and they weren't great. Why am I not surprised? Maybe you should... Why am I not surprised? Ah, what a pleasant surprise. Hello, Olivia. Sweet. Get lost. Tűnjetek el. Ez elég nyers volt. What did you say, ma'am? Turn around and get the hell out of here now, if you want to make it out with feathers intact. Come on, Olivia. Don't worry about us. We know what we're doing. Martin,
Don't you get it? You have to get out of here or you'll be in danger, and also her. Hoppá. Do you mean Natasha? Please calm down, miss. We have to talk to Mr. Wessler and Miss Katsenko. You really don't understand, do you? Hoppá. What do they not understand, Olivia? Hoppika. So, what is it exactly that our guests Megjött don't a understand? ház úrnője. I was trying to tell the detectives that Mr. Wessler's very tired and doesn't welcome guests this early. He gets rather irate if he's being disturbed at this hour. I'm sure Mr. Featherland and Mr. McChicken can wait here while Ibn refreshes himself. I'll entertain them until then. Thank you, Miss Katsenko. Please, Sonny, I thought we've already discussed this. Call me Natasha. Please, Natasha, can we talk to you in private? Martin? It's all right, Olivia. These gentlemen are my friends. Yes, Miss Katsenko. Oké. Szóval ő is lejött. Jó. Ó, itt most már valamit meg is lehet nézni. Lépcsők, falak. It's like the vegetation's trying to suffocate these beautiful walls. Maybe it will. Maybe in 100 years, nothing will be here but plants. An endless, planet-sized jungle. That's quite a dark thought. Yeah, it is. It's like some ancient virus is poisoning the place. Do you mean the plants or Albert? Both, I guess. It's like Do you mean the both, I guess. Jó. Lépcsők. Ó, arra fel el lehet menni, akkor oda még nem This place kattintunk. is incredible, but it kind of gives me the creeps. Because you know what lies behind the beauty. With Natasha, too? I haven't decided yet. I wonder how Albert feels about this place. From a cell to a mansion. Insane, isn't it? You took the words right out of my beak. I wonder how Insane. You took the words. Jó, valami megnyílt, személyek. Itt van Olivia. Oliviáról valamit megtudtunk. Olivia megpróbált elhajtani minket a Wessler kúriával, furcsa, de mintha aggódott volna értünk. Oh yes. Na, nem tudom, hogy lehetne még vele beszélni vele pár szót. Megpróbáltalak figyelmeztetni. Én próbáltalak figyelmeztetni titeket. Olivia? Thanks? Hát ennyi volt a hozzáfűzni valója. Oké, hát akkor jöhet Natasha. You know, I had a dream before we came here. I saw Natasha with a bloody mouth and red claws. And? What does that tell you? I don't know, Marty. I admit it. I haven't been this on edge for a long time. I'm just angry. Truth is, I'm not entirely sure why. Your sense of justice kicking in? More like my sense of don't fuck with the chicken police. There she is, the femme A fatale. végzett asszonya, hát gyakorlatilag igen. Yeah, our fate's in her hands. And what lovely hands they are, huh? With sharp claws, Marty. Come on, Sonny. Deep breath. Pull yourself together. Okay. The truth is, Ibn isn't really in a good shape today, gentlemen. He's rather furious. Are you sure this can't wait? You commissioned us, Natasha, and we barely escaped with our combs intact. So you know who left the threats? Oh, we know much more than that, Natasha. We even know where you used to work. We talked to Madame Zavas. Wild gods. Why didn't you tell us?
Do you think it's easy for a woman to talk about such things, that she used to be an escort? Along with Molly? So you know. Yeah, I know, Natasha. I also know all of this was a trap. Believe me, I tried to handle things the least painfully I could. You weren't even supposed to know. A lot shouldn't have happened. Poor Deborah shouldn't have had to die. Dear sweet Deborah. Cold, stiff Deborah. Please don't say that. A price worth paying? You cannot think I had anything to do with that. You just cannot. I don't know, Natasha. Eléggé, mint hogyha őszintén beszélne a Natasha. Hát, majd kiderül. Please, Sonny, tell me, what is going on? You have to know, right? Please. Excuse me for making you wait, Detective. Oh. I'm having a rough morning after a long night. Is that so? Our night was also kinda long. Csak megjött. Okay. To put it mildly. I was just telling the gentleman that you were exhausted, my dear, and they should come back another time. I'll escort them out. Oh, honey, no need for that. My door's always open to the legendary chicken police. Please, come on in, guys. Let's talk in my room. Then this way, please. You just stay here, my darling. I'm sure our conversation will bore you to death. Please, go and refresh yourself, or tell Olivia to go make some coffee. Yes, dear. Whatever you like. Please, follow me, gents. Hát érdekes szituáció lett ez. Lead on, Wessler. So long, sweetheart. Goodbye. Oké. Lépcsőkön kell majd gondolom fölmenni. Come on, Sonny. Oh! És itt ott egy könyv. Ezt elvesszük. Farewell from Falls. Jó, valamit először azt megnézzük személyekről. Egyiket Natasáról. Natasha megpróbált elküldeni minket a Wesslert birtokról, de miért féltett volna minket? Vagy valami egészen más oka volt? Jó kérdés, jó kérdés. És itt van Albert. Albert Edeus Wessler. Egy veszélyes elmebeteg. Albert Wessler, ugye ami az ügynek a megoldása. Albert Wessler, Hobart Ibn Wessler eltitkolt ikertestvére, akit egy várostól messze fekvő elmegyógyintézetben kezelnek. Azt hiszem beatrofáltunk, Albert Wessler eltűnt az elmegyógyintézetből. Albertet a testvére Ibn több alkalommal is kihozta az intézetről, hogy megfesthesse azt a végzetes képet Natasáról. Azt hiszem megvan a motivációnk, uraim. Így van. No, nézzük meg, még mielőtt őt kihallgatjuk, vagy beszélünk vele, megnézzük, hogy mik vannak itt a házban. This estate is rather impressive, Mr. Wessler. Well, thank you. I suppose it took years and years of cumbersome work to build it. Yeah. As you say, Mr. Featherland, I'm rather proud of it. You should be. Whoever built this place has a reason to be proud of himself. Are you trying to say something? No, just thinking aloud. I can see you're very attracted to nature. I thought rats preferred the urban environment. Oh, don't take that the wrong way, of course. Not all rats are the same, Detective. Natasha and I love the closeness of nature. Yeah, especially lately. I find cold, close walls I don't understand why you're telling me this. Oh, it's nothing. Not important.
Just like to grab him and throw him out the window. Nem, csak megragadnám, kihajítanám az ablakon. Jaj, lassan a testtel. Hú, ott egy festmény. Jaj, húha. Nem tudom, ránézzünk-e. Itt egy fegyó. Ajjaj. Do you keep a revolver in your bedroom? Yeah, a bad habit. One who has a lot to lose has a lot to fear. I agree. Have you been suffering from nightmares recently? Yeah, no. I sleep like a baby if you want to know. Really? I've been plagued by them, so I always sleep with my gun. I'm sorry to hear that. It's an unmistakable sign. Ez bizony egyértelmű üzenet. Hát, veszélyben vagyunk, maradjunk annyiban. Ez nem tudom milyen kupa, de itt van vagy valami véregdrága brandy. This is a rather rare brandy. It lifts the spirits, if I may be so, poetic. Really? Tempting, but I need to keep a clear head, Mr. Wesslert. Yeah, I've heard you don't despise a good vintage. And I've heard you don't despise murder, Wesslert. By the way, you've heard right. But everything has its place and time. Drinks, guns, dead bodies, and the truth. Oh-oh. Igen, csak beletenyereltünk. I see you're in a poetic mood as well. More like prophetic. And that's not a good sign. Yeah. Are you trying to intimidate me? No, that's not how we do business. We're gentlemen. I really hope so. It's a little early for that, isn't it? Yeah. Some people need coffee to start their day, Mr. Featherland. I start with a good brandy. Damn. You know what? Fene az ízlését, de tudja, mit a maga helyben én is ezt tenném. Hát ja. Maybe I should confiscate it as evidence. Azt mondja, le kéne foglalnom, mint bizonyítékot. Na, az alkoholista már megszólalt. Luxus ágy. Impressive bed. Looks cozy. Sure is better than a cell. That's right, Marty. Gondoltam, Farkina, te 2 dologgal lehet téged a lurkból kiugrasztani. Egyik az alkohol, másik pedig a hát a papi hivatás. Illetve ha valaki az egyházról beszél a streamben. I'm not sure I understand, gentlemen. We'll see about that. It almost gives me the creeps just looking at it. Csinálok egy rumos kólát. It almost gives me the creeps just looking Szinte hideg kiráz, ha ránézek. Elhiszem. Nézzük csak valamit, amit még esetleg nem néztünk meg. Még a festmény előtt. Na de most nézzük meg a festményt. Jaj. Komoly. Onnan hiányzik a képnek a darabja. Figyelitek? Várjatok csak, nézzétek. Ott van. Ott van a képnek a darabja. Ez. Ami most van a kurzor. Na de, mára befejeztem a Tomb Raider-t. Na, meddig jutottál el? Ez a képnek a sarka. És onnan pedig hiányzik onnan lentről. Komoly. This painting. It's beautiful and rather provocative. Almost makes my comb stand up. I'm not surprised. But the corner is missing. You're right, Sonny. You're quite the observer. Well, yeah, this painting's unfortunately damaged. I don't know where the missing piece could be. You don't know? Well, if you're interested, we know exactly where it is. Így felfedjük, hogy nálunk van a darabja? Really? Really. It's here with us. An insignificant little piece, isn't it? But there's an exciting cat scratch on it. More like a rat scratch, because it's a monogram. A.W. That's Albert Wessler.
He's a great painter. I don't know if you've heard of him. Enough. Out with it already. What are you trying to say? I have no time for your childish charades. Easy, Wessler. We'll get to that in a bit. Sarokba It's unbelievable szorítottuk. how much trouble one single painting can make. Yeah, I don't know what you mean, detective. Most collectible-öket gyűjtöttél. Na, az is jó. Achievementeket gyűjtötted befele. I'll make it clear for you soon enough. Be patient, Mr. Wessler. Even my patience has its limits, you know. I'm not surprised painting it drove Albert. Igen. És ezt egyébként ő maga festette, akivel most beszélünk. Na jó, hát akkor vágjunk a sűrejébe bele. Interesting. Now that I know who he really is, he doesn't even resemble Ibn Wessler. The whole thing's so transparent. So, what do you want to know? I've heard you've been through a rather eventful few days. Trófea feloldva. Oh, you have rather good informants. Yeah, that's true. I should tell you, I see and hear everything that happens in the city. And you are exceptionally resilient. No offense. None taken. But tell me, are we gonna flatter each other for a long time, or are we finally done with the courting? Straight to the point. I like it. Yeah, so let's continue like that, shall we? What do you want? How dare you intrude upon me in my own house? Oh, forgive us. Our moral compass has been confused a little bit after someone tried to kill us several times in the last 48 hours. Igen. Azért ránk támadtak egy jó páram. And while we're at it, you could answer some of our questions. If you've nothing to hide, you've nothing to fear. And then we'll just leave you alone. All right. I'll go along with your childish little game. I would have had a long and tedious day ahead of me anyway. So, can we start? Mondanám, hogy illik neki a patkány szerep, de inkább tűnik egérnek. Hát, igen. Jó, megnyúlt egy kicsit a feje, az hasonlít a patkányra inkább, de... Ja, igen. Na, kérdez, most már kérdezni lehet tőle. We must finally put... My time's precious, chickens. Get to the point before I lose my patience. Don't rush us, Mr. Wessler. We'll get to the point when it's time. My time's precious. Don't rush. Jó, itt nem beszél többet, és akkor kezdjünk el kérdezgetni. I have no idea what she sees in you, but Natasha's been seriously worried about you. Yeah, she, really worries more than usual, but it's understandable. Those disgusting messages. Disgusting, all right. Do you know why that word exactly? Why did they write that specific word everywhere? Since you've been to the Nile, I guess you know the answer to your question. Didn't it bother you, Wessler? What Natasha used to do? Surely it must have upset you. Why? Did it upset you when you discovered your wife did the same thing? What did you just say? What did you think, chicken? That I didn't know? Yeah. Ajaj, ezt tudja. I know about everyone who ever set foot in that place. I can even tell you who Molly's regulars were, if you're interested. Uh-oh. Ez azért elég komoly. You son of a bitch. Sonny, don't. Ez elég komolyan visszavágott most nekünk. Az komoly volt. Detective? Not yet. You're right, Marty. It's not worth it. You're funny, you know that? About the painting. Yeah. My brother Albert made it. He's a great talent, but, still, he's a rather troubled individual. Such self-criticism.
What did you say? My partner means that you and your brother are very much alike. Identical twins, if I'm not mistaken. Indeed. But, what does that have to do with the painting? We'll get to that. Don't worry, Mr. Wessler. So Albert made the painting at your request, is that right? And the one that's in Natasha's room in the Tsar, too. Yeah, exactly. Is that a crime? No, it's not a crime in itself. This picture, it's rather strange, you know? Why do you think so? It's just me, Natasha, and my brother. The photo doesn't tell much in itself, yes. But if you already have the right information, suddenly it's... Szépen lassan sarokba szorítjuk azért az információkkal. Really? He fell in love with her. Who'd you mean? Albert, of course. He fell in love with Natasha. All those sessions while he was painting the pictures. Were you there every time? You mean, me? You. No, I mean, while Albert was painting, yeah, but I wasn't there all the time. Albert was there, all along. And do you think he could have fallen in love with Natasha? That's why he escaped? What do you think happened to him? Who tore out his tongue? Yeah, I have no idea. Aha, kezd dadogni. Did Natasha know about what happened to your brother? No, of course not. Do you love beautiful things, Wessler? Why do you ask that? Yeah, of course. You were afraid of losing her, weren't you? To him. Stop. Enough. If you want to ask something, ask clearly. Don't play with me. You understand? We're just doing our job. Then do it clearly. And quickly. Yeah, I'm really starting to lose my patience. We visited Albert's cell and found something he seems to have forgotten to take with him in his great hurry. That's a big mistake. A classic, even. What the hell are you babbling about? This is Albert Wessler's love letter to Natasha. More like a confession. In which he tells her he's capable of doing anything for her. Even the most horrible things. Yeah, this letter doesn't prove anything at all. Albert is mad. Insane. He's not normal. No one would believe his word, don't you understand? But they believe yours, right? Because you're not Albert Wessler. You're Hobart Ibn Wessler, aren't you? How good it feels to be in his skin. Kezdünk szépen lassan rávilágítani neki. Dare you? Just tell him, Sonny. I'm getting tired of this. You're just a cheap fake, Albert. You couldn't follow in your brother's footsteps even if you wanted to. No matter how hard you tried, you couldn't get Natasha either. Am I right? What? What did you just say? She hates you, doesn't she? She doesn't know. She doesn't understand why. But she hates you. It's instinctive. Yeah, what do you know? What could you possibly know about suffering and loneliness and the darkness? What could you know about hate, huh? Na, most már kihallgatni is lehet. My time's precious, chickens. Don't rush us, Mr. Wessler. We'll get to the point. Jó. És most már kihallgatni is ki tudjuk. Uh-oh. Jaj. Albert is an imposter. He's not who he says he is, and might not even know who he really is. I have to concentrate on this first, to soften him up, and to avoid us being shot in the gizzard, of course. Elkerüljem, hogy szitává lőjön minket. Újjaj, akkor az azt jelenti, hogy ha esetleg rossz irányt vesz a kérdés sorozat, akkor le fog minket lőni, és game over, ugye? Ja, hoppá. Na, eléggé lent van. Albert egy imposztor. Nem az, akinek mondja magát, de talán már ő maga sem tudja biztosan, hogy ki is valójában.
Először erre kell koncentrálnom, megpuhítsam, és persze, hogy elkerüljem, hogy szitává lőjön minket. Tehát ő egy imposztor, mégis mit gondolt Albert, meddig tartatja mindezt titokban, ez az első kérdés. What were you thinking, Albert? How long did you think you could keep it up? Until the end of my life, if needs. Yeah, I cared about nothing except for her to love me. Not for who Ibn was, but for who I am. Why did you think that would happen? Everybody noticed the change. Yeah, I knew it would be hard, Santino. But I also knew animals see what they want to see. I didn't have to behave like Ibn. They only had to believe I'm him. Remélem Narnia nem. Mármint, hogy... Ja, oké, értem. Megtenném egyébként. Manipulátor. Miért döntött úgy, hogy átveszi a testvére helyét? Mindenkit a mocskos kis ujjai közé akar csavarni, nem igaz? Miért döntött úgy, hogy átveszi a testvére helyét? Most ezzel a mindenkit a mocskos kis ujjai közé akar csavarni, ez nem támadom le, mert csak fölidegesítem. Úgyhogy inkább ezt kérdezem meg. Why did you decide to take your brother's place? Yeah, as you're curious. From the moment I laid eyes on Natasha for the first time. But I had to convince myself that this was the only way. You've never talked about your feelings for Natasha with your brother, am I right? Are you insane? Yeah, Ibn would have had me killed immediately. And no one would ever know. So instead, you've done the same thing, haven't you? What a comfortable excuse. Comfortable? Do you think all of this was just some kind of cruel game for me? I had to destroy the person I loved and respected the most. Cry me a river. Yeah, you know, there's only a thin, fragile membrane between love and hate. If anything touches it, it tears immediately. You've felt like this before, haven't you? You can analyze me until the sun goes down, Wessler, but you won't get far with that. Yeah, evasive answer. So I'm right. Na, ez egy jó kérdés volt. Miért kellett megcsonkítani Ibn? Miért nem végzett vele rögtön? Mindenkit a mocskos kis ujja, azt nem. Elhitte magáról valaha is, hogy ön Ibn Wessler. Azt nem, azért annyira nem hülye ő. Inkább az elsőt kérdezem meg. Why did you have to mutilate Ibn? Why didn't you just kill him immediately? That's an interesting question, you see, but the answer is exceptionally simple. No matter how strange it is for you to understand, I loved my brother. Ja, igazad van, Csigusz, igen. Weird way of showing your love, Albert. You can't understand that. He was my everything, the only one who was close to me. Until I met Natasha. She took your brother's place pretty quickly, didn't she? There's not much room in your heart. Meglehetősen kevés hely van a maga szívében. Ja. Yeah, you're understanding the situation, detective, but you know, very well it's not that simple. Ibn was my brother. I loved him despite all of his flaws and foul, petty lies. That's why I couldn't kill him. Not immediately, you mean? Unfortunately, tearing out his tongue wasn't enough. Yeah, I must admit I've underestimated him. And poking out his eye? Oh, that was just an accident, Mr. Featherland. Accident? Egy baleset? Just an accident? You're a dirty, clucking son of a vermin, Albert. Please, don't be vulgar, Sonny. It's too dangerous in your current situation, and doesn't even suit you. Hát, minden esetre lentebb ment a detektív méter, úgyhogy... Ezt a játékban ezt nem fogom megérteni sose, na mindegy. Szóval most is egyszerre két személynek ez örömet okoz magának, ha másokat. Élvezte, amikor kitépte saját testvére nyelvét? Milyen érzés volt? Hát nem, mert ő azt mondta, hogy ő szerette. Kegyetlen. Hát ezt így nem merném megkérdezni, hogy élvezte.
Na most... nem az akinek, de talán már ő maga sem tudja biztosan. Az utolsót lehet hagynám, vagy nem is tudom. Igen, második. Én is egyébként a másodikra tippelnék, Narnia. A fókuszpont az az, hogy Albert egy imposztor, nem az, akinek mondja magát, de lehet, hogy már ő maga sem tudja biztosan, ki is valójában. Először erre kell koncentrálnom, hogy megpuhítsam, és persze, hogy elkerüljem, hogy szitává lőjön minket. Tehát ő maga sem tudja biztosan, hogy ki is valójában. Arra az egyes is jó, szóval most is egyszerre két személynek érzi magát. Na, megnézzük a másodikat. Does it make you happy to control others, Albert? I was never the type. Not until I become one with my brother. He was different. He lived for this. He wanted to rule everything he set his gaze upon. Haven't you done the same with Natasha? I did, Detective. Exactly the same. And that's when I started to become one with my brother. Do you mean before brutally mutilating and killing him? Yeah. Long before that, Detective. Megint lentebb ment. Ó, a fene, akkor csak az elsőt kellett volna választani. Ezt nem fog. Na jó, mindegy. Tehát akkor arra kell fókuszálni, hogy arra kell koncentrálni, hogy ő valószínűleg nem tudja, hogy ki ő is valójában. Mit tett volna Natasával, rájön, őt is megöli? Mivel gondolta, hogy meg tudja vezetni Natasát? What made you think you could deceive Natasha? Because Natasha loved Ibn, in her own unique way. Yeah, and if there's anything that can blind an animal, it's love and hate. Everything revolves around these two things, Mr. Featherland. Is everything black and white to you? No. That's exactly what I'm talking about. Everything is gray in this world. Only two things have Csak color. két dolognak van színe. Love and hate. I see you understand now, Sonny. Yeah, we're not that different, you and I. Albert, you're everything I'm not. And I'm everything you're not, believe me. Yeah, if that makes it easier for you, Detective. Most 10-et visszanyertünk, ez jó. Ennyi volt a terv, átveszi helyét és boldogan él, meg nem hal. Take his place and live happily ever after. Why? Isn't it good enough of a plan, Mr. Featherland? It was perfect, even in its imperfection. Ajaj, ott már nagyon remeg a keze. Az eddig is remegett? Szerintem eddig nem remegett a keze. Which is? Ibn's ghost. His what? Please don't take it literally, Mr. Chicken. I'm not talking about spirits. When Ibn died, I didn't just take his place, but also his role. He himself, his essence, if you will. Yeah, though I guess that's too much for you to understand. So you mean Ibn's here with us even now? Micsoda? He was here all along. Don't you get it? I am Hobart Ibn Wessler. Micsoda? I must get serious, because looking at the gun in Wessler's trembling hand, I'm afraid I don't have much time. Albert is a cruel psychopath, but maybe I can turn that cruelty against him. Muszáj bekeményítem, mert ahogy Wessler remegő kezét és a pisztolyt nézem, azt hiszem nincs sok időm. Albert egy kegyetlen pszichopata, de kegyetlenségét akár még ellene is fordíthatom. Mikor jött el az a pillanat, amikor eldöntötte, hogy megöli őt, Albert? When was the moment you decided to kill him, Albert? When I drew the last stroke on that fatal painting, Mr. Featherland. When I glanced at it for the last time, and then at Natasha, who was shivering under the weight of my gaze. You simply fell in love with her? End of story? Not in the slightest, Mr. Featherland.
Love is, just chemistry. What I felt was more than that. Everybody thinks that, Albert. But we all feel the same. We're just fools. No, Mr. Featherland. Not at all. At that moment, I knew what I was gonna do. I knew that the world was coming to an end if I didn't do it. It implodes on itself and ceases to exist. I couldn't let that happen. I couldn't. Let him have her, right? You simply wanted her for yourself. I wanted her for ourselves, Sonny. I was him by then. He just didn't know it yet. Aha. Ó, sebzett. Azt hiszi, az elmúlvaival mindent megmagyarázhat. Mit tett, amiért Eben bezáratta magát? Ugye élvezte, hogy mindenkit az óránál fogva vezet. Maga csak egy orsó másolat, ugye tisztában van vele. Mit tett, amiért Eben bezáratta magát? Hát igen, az elsőt azt skippelném. Azt mindenféleképp. Albert egy kegyetlen pszichopata, de a kegyetlenségét akár még ellene is fordíthatom. Ugye élvezte, hogy mindenkit az óránál fogva vezethet. Hát igazából én a másodikat választanám. Maga is egy orsó. Igen, azon is gondolkoztam, hogy azzal csak fölidegesítem. Tehát én a másodikat választanám, próbálnék egy kicsit... igen, tehát hogy... Igen, olyan nem megtámadni. What did you do that made Eben get you locked up? That's a sharp turn, detective. It just came to me, you know? Where did it all start? Where did all the hate and jealousy come from? Jealousy? What are you talking about? Oh, come on, Albert. Alone, locked up at the end of the world, while your brother is one of the most influential figures of Clawville, driving an expensive car, living in a mansion, with the city's most desirable woman in his bed. Why wouldn't you be jealous? Yeah, Albert was jealous of Eben. Maybe he still is. But I understand why he did it. Albert was beyond control and dangerous. Miért egyes szám harmadik személyben beszél már magáról? What does that mean exactly? Albert did our mother wrong. Poor old mom. She never heard her fly. But Albert couldn't take that she was praising his brother all the time while Albert was just an unsuccessful, foolish, poor painter. What did you do to her, Albert? Albert killed her. It looked like an accident, but Eben knew it wasn't. That was the last straw. Albert had to be locked up, and he agreed. He never said no to his brother. Megölte Albert a szülőt? Most elhiszi, hogy ő nem Albert. Hát ő, igen, most ő kb. Olyan, mint hogyha... Igen. Azt se tudná, hogy ki valójában. But he never forgot who did this to him either. Did he? Eben was really good to him. Visited him every week. Did everything he could. Even introduced Natasha in the end. And that was his downfall. Both of them, Sonny. And yours, too. Ó, ez jó volt. Egy 5, most már teljesen középütt vagyunk. Mikor döntött el, hogy nekünk is meg kell halnunk? Eben gyűlölte jobban, vagy önmagát Albert? Az jó kérdés, én a másodikat választanám. Mikor döntött el, hogy nekünk is meg kell halnunk? Azt nem kérdezném meg, azért erre nem terelem a témát. Did you hate Eben or yourself more, Albert? Albert hated himself the most ever since he was born. He idolized Eben. But every time his brother stood before him, he saw what he could have been himself if he had enough strength. But he didn't. Albert had always been a coward, a pitiful nobody. And now? Finally, there's no more Albert. And no more Eben either. It's only me, and for both of them, I'm perfect. Aha. Ma összerakott magának egy saját identifikációt. Can it be that the fear is making you say these things, Albert?
Stop calling me that. I have to call you something. What should I call you? What name should I use? I don't know anymore. I don't. I'm very close to breaking. Nagyon közel járok, hogy megtörjem, de ha túl kemény vagyok, könnyen állítom, változás ítéltem. Ideje kicsit mélyebbre ásni és feltárni Wesslert sebzett mi voltát. Oké, tehát ők most az a... De már most megint 5-tel csökkent, hát ezt nem értem. Mi a... Na mindegy. Már nagyon közel járok, hogy megtörjem, de ha túl kemény vagyok, könnyen aláírhatom a halálos ítéletem. Ideje kicsit mélyebbre ásni és feltárni Wesslert sebzett mi voltát. Igen, tehát nem lehetek túl kemény, tehát finoman kell kérdeznem. Ha van magában még gerinc, saját fejéhez tartja azt a az biztos nem. Natasha kedves volt magával, igaz? Túlságosan is kedves. Natasha was kind to you, right? Too kind. Mindenféleképp a másodikra, jaja. Natasha was simply amazing, gentle, kind, lively, but still so distant. Már a feje is rázkódik. You're telling me. It's like she was from another world. A world where everything's full of trouble. Már nagyon-nagyon ideges. Everything's fragile and delicate. Do you understand? I think I do, yes. I know Albert's touch would harm her. Albert is rough. Albert can't keep such a delicate thing in his arms. Mert ő még saját magát se tartotta arra méltónak, hogy a Natashával legyen. That's why you had to become Ibn, am I right? I didn't take Ibn's place, Mr. Featherland. I became one with him, can't you see? It's the only way I can comprehend and accept the miracle that was Natasha. Was. I think I've corrupted her. She's not that gentle and pure creature I painted on the canvas anymore. Megrohadt a kezem alatt. She became rotten under my hands. Na, most 15, egy picit most már legalább a plusz felé megy. Talán még nem késő, Albert, árulj el neki az igazat, és vessen véget ennek. Maybe it's not too late, Albert. Tell her the truth and end this. No, you can't understand this. She can't either. I killed Ibn, but he also killed me, can't you see? We're nothing without each other. You can't be two people at the same time, Albert. Nobody can bear the weight of the sins of two souls. Ibn loved her. I admired her. Ibn was crazy about her. I've been crazy for a long time. Ibn idolized her, and I hated her. And if there's anything more blind, more devoted, more extreme, and more true than love, it could only be hate, Mr. Featherland. It's an endlessly exciting, thrilling, and warm feeling. And infinitely red. Just like love. You know you're not going to be able to go through with it, right? That you won't be able to carry the weight. But you still did it. Hát tikkel a szeme, meg rázkódik a feje, meg remeg a keze. Már kész, az a csávó, az... Nagyon óvatosnak kell lennünk. Yeah, if I didn't kill him and become one with him, Albert would have died, Mr. Featherland. And the threats? Which one of you was that? Albert or Ibn? Who wrote them? And which one of you killed Deborah? Hát ő is skizofrén. Helme, az biztos. In my world, Ibn and I are inseparable. Just like love and hate are one and the same. And I hate Natasha so much that I could destroy myself along with her, just so she would die with me. Are you familiar with this feeling, Mr. Featherland? More than life itself. You see? We're not so different after all. You and I have nothing in common, Wessler. You know why? Why, Mr. Featherland? Because if I were in your shoes, I would have pulled the trigger a long time ago. Uh-oh. Goodbye, Sonny. So long, Albert. Ó, nem is lett rá.
Sherlock Holmes. Azt a trófeát kaptam. Nem rossz. 4 csillagra, 60%-os fókuszpontossággal 4 csillagra megcsináltuk. Most ez volt egyébként. Albert maga Eben Wessler. Az őrült testvér átvette fivére helyét, és most megpróbálja elvarni a szálakat. Ha nem kapjuk el most, könnyen lehet, hogy elkésünk. What? Jesus. So, you heard everything. Hát a nő lelőtte. A büdös makka. Lelőtte a nő. Ő végzett vele. I heard everything. I'm sorry you had to find out like this. And thank you. If it weren't for you... Yes, both of you would be dead, I know. But believe me, I still thought carefully before firing. About who to target? You know, I truly loved Ibn. But this man wasn't him. You felt it, didn't you? Maybe I even knew it. I don't know. But I still can't believe it. Dün. Azaz, igen. It won't be easy to process for any of us. I'm sorry I dragged you into this. And regarding Molly... The cops. But how? How do they know? I have no idea, Marty. Do not look at me. I did not call them. Olivia? Don't worry, Natasha. They won't lay a finger on you. I promise. Please, Sonny. You don't need to worry about me. I don't want to be rude, Sonny, but I'm more worried about us than her. Hello, boss. A nő töltött fegyverrel. Megnyertem ezt a trófeát. Hello, boys. Before you say anything, we can explain. No need for that, Santino. Monica already told me everything. Monica? Hey, boys. What were you thinking? That I would just let you get killed without saying goodbye? Thanks, Mon. Should we say we owe you one? You know already, boys. Shoes are my weakness. A cipők a gyengém. Hey, mine too. Of all that's furry, we don't want to hear that. And boys... Yes, boss? Don't believe you'll get away with it so easily. I want a report on my desk from both of you with all the details. Am I clear? Yes, sir. Thank you, sir. It'll all make sense, believe us. Right after I figure out myself what the hell just happened. What Marty's trying to tell you is that we had good reason to investigate outside the law, but we're sorry. What happened to you, Sonny? You're sorry? Did you hit your head? Why does everybody keep asking that? Why indeed. So can we go now, boss? Without getting handcuffed? Don't give me ideas, Santino. Thanks, boss. Na. Forever my lovely. Na, akkor hát meghallgatjuk itt az utolsó párbeszédeket, meg itt feloldottunk pár dolgot. Az utolsó nyom, mégpedig az, hogy Natasha megmentett minket, miután Albert már minden szennyesét kiteregette. Szóval itt vagyunk, ennyi volt, vagyis tényleg ennyi lett volna. Személyek. Natasháról új info. Micsoda meglepetés, végül ő húzta meg a radaszt és mentett meg minket, persze. Nélküle nem is kerültünk volna ebben a helyzetbe.
Mónika. Mónika tudta, mire készülünk, és még időben értesítette a fiúkat. Ha ő nincs, valószínűleg Wesslert csatlósai szépen szitává lőttek volna minket. Ja. Így van. Hoppá, bocsánat. Még a személyekről mindent nem olvastunk el. Itt van Blood Boil, a főnök. Az öreg, apró, szőrös szíve végül csak megenyhült, nem igaz? És mi kellett hozzá? Csak egy gangster birodalom összeomlása, semmi más. Ja. Aj. Itt van Albert. Albert mindent megtett volna, hogy elkerülje titka felszínre kerülését, de már késő volt. Natasha érezte, hogy valami nincs rendben vele. Albert pedig tudta, hogy nem úszhatja meg ilyen egyszerű, halálosan egyszerű. Igen, érdekes. Na, hát akkor végezzük el az utolsó párbeszédeket. Itt van Tim. Mi szemetet hordott ide a szél, azaz. Good gods, is this guy everywhere? Our faithful chronicler. I swear I'm gonna hang him someday. Egyszer felakasztom. How the hell did you find your way here, Tim? Always where the trouble is. Sometimes I think you're the criminal mastermind behind all the dark dealings in this city. I wish. I wish too, because then we could legally throw you in jail. I love your sense of humor, Sonny. I wasn't joking. So, where did you get the scoop? Hello, Saslia, szia, mi újság? Hogy vagy? Are you kidding me? The whole city's talking about you. You've left quite the mess behind. Szia. Látlak ám. Szia, hogy vagy, mi újság? Na, örülök neki, hogy itt vagy. Már most ugye a végső megoldásról, tehát ugye a egész játéknak a végéről úgymond idézőjelbe azt már kijátszottuk, de majd visszanézheted, mert egyébként ez egy baromi jó visual novel. Saslia, ha esetleg ismered vagy nem ismered, tudom ajánlani, mert tényleg a magyarok csinálták egyébként a játékot. Magyar fejlesztők. Egy nyomozós visual novelről van szó. That I admit. Well, it's a miracle that all of the city's smear sheet journalists aren't here already. Oh, while we're at it, Exclusive interview. Engem leráz és ide jön. mi van? Ennyi. Leráztad a hölgyet, Saslia? Ajjajjajjajjaj. Jessica-nál talán aláírtad a halálos ítéletet. Clock off, Tim. Igen, hál' Istennek Saslia sok helyütt felbukkan. Úgyhogy azt mondtam neki, megyek aludni, nem tudtam, hogy itt lesz. Akkor most már legközelebb, hogyha bemész egy streamre, így meg fogod nézni a nézők listáját, így biztonságból, nem? Hey! Just one quote, guys. They say you've taken down the whole Wessler empire. They say... I say you're full of shit, Tim, and you can quote me on that. Just one quote. I say you're full... Jó, Natasával fogunk utoljára beszélni. Thanks again, Mon. If not for you, those furheads would have put holes in us. Hello, Robi, szia, mi újság? Hogy vagy? Mi a helyzet? Hogy megy az angol? Te sem panaszkodhatsz. Igen. No wonder, since you put holes in there, boss. Well, actually, that wasn't us. Then who was it?
Natasha. Really? I wouldn't have thought it of her. It's a pleasant surprise. It was for us too, believe me. How did you know we were here? I always pay attention, Sonny. And because I know you like you are my own nestlings. Kis csibéim lennétek. No, I love it when you say pretty little things like that. Don't get used to it, Marty. So, what's your shoe Hányas size cipőt again? is hordasz, Mon? Na, valami baj van, Robi? Vagy csak fáradt vagy? 35, Sonny. I like high heels. And because there's two of you, two pairs will do for a start. Az igen. Nem aprózz el. A magas sarkukat 35-öset, Sunny, a magas sarkukat szeretem, és mivel ketten vagytok, 2 pár kezdetnek pont elég is lesz. Anything for you, darling. I don't want just anything, Marty. I want shoes. Minden nem kell, Marty, csak cipők. Neked egyébként, ja, van egy ilyen mondás, hogy a hölgyeknek, hogy hány cipőjük van otthon a hölgyeknek, és erre az a válasz, hogy csak pontosan annyi, amennyire éppen szüksége van. Most néztem meg az Uncharted filmet, Eske nagyon tetszett, eszméletlen filmet. Nekem is egyébként bejött, tehát én jót szórakoztam rajta. Saját részemről azt mondom, hogy nyilván nem egy baromi színvonal, tehát nem egy hatalmas színvonal alkotás, de egyébként így, hogy ilyen PlayStation Studiosnak igazából az első filmjének mondható, annak például, annak baromi jó. Tehát tényleg, hát az egy jól indultak el. Én nem csak nehezen állt át az agyam a tanulása. Ja, elhiszem, arra mindig. Arra mindig. Minden nem kell, Marty, csak cipők. Yes, ma'am. See you at the PD? At the PD, man. See you at the PD? At the PD. Jó. What? Are you waiting for me to change my mind? No, sir. Then stop pecking around here. Ne kapirgáljanak itt körülöttem. Santino, you're doing that on purpose? No, sir. Never, sir. Then get the fuck out of here. Amelyik kutya ugat, nem harap. Megnyertem ezt a trófeát. Csak azért, mert itt Santino, no, then get the... csesztettem szegényt. Na jó, beszélgessünk akkor Natasával. So, what now? Where to next? I think I should mourn, right? You should. But I don't know what to feel anymore, Sonny. I understand, Natasha. You know, if you need anything... Ha bármire szüksége van... Yes, I know where to find you. See you around, sweetheart. Ma'am. Goodbye, detectives. And what about you, Sonny? I'll go home and sleep. Maybe for 3 days. I'll try to forget. I'm sorry I dragged you into this. If there's anything I can do. I'm not sorry, Natasha. It's better this way. We find out painful truths, but at least we see clearly now, don't we? Yes, I think you're right. What will happen to her now? I don't know, Marty. I have no idea. Ha hangolozol, nagyon jó, ha olvasgatsz dalszövegeket zenékhez, miközben szól a zene. Úgy könnyen jöhet a jó kiejtése a szavaknak. Vagy nézz olyan filmeket angolul, magyar felirattal, amiket már jól ismersz, esetleg felirat nélkül olyanokat, amiket még a szövegét is betéve tudod magyarul. Igen, az jó ötlet egyébként. Wanna talk to her in private, boss? No thanks, Marty. Thank you. We thank you, Natasha. You saved our lives. But it was also me who endangered you in the first place, right? Well, I won't argue about that.
Thank you. But it... Jó. Oké. Ja, hogy itt vannak még a többiek. Jó. Bosco. You're a good boy, Bosco. Nice work. You know, folks, somebody's gotta take care of the real police work while you're tearing up the city. Jó hatással voltak rám program. Az jó, aha. Igen, igen. Sorry for the mess, Bosco, but you know us. Yeah, unfortunately, I do. How did you catch them? After the gunshot, I was sure these two would show up. They have a habit of doing that. They were already in cuffs before then, Sonny. We had the house surrounded. If you could have hung on, maybe nobody would have died. Hey, a second longer and it would have been us. That's your story? Cluck you sideways, Bosco. Nice catch, Bosco. You can mount them on your wall as trophies. Yeah, I wish I could, Sonny. Nice catch, Bosco. Yeah, I wish I... Gentlemen. Gentlemen? We're honestly very sorry it had to end like this. Yeah, this peacefully. For myself, I'm glad, gentlemen. I would have sincerely regretted it if we had to shoot both of you, but unfortunately, that seemed to be the only solution to this, rather nasty situation. Fortunately, it didn't turn out that way. Joyful. Don't think we'll be behind bars for long, chickens. Wesslert may be dead, but his empire still won't crumble. Oh, look at that. He can talk. In complex sentences, too. Yeah, or something like that. Amazing. Fölidegesítjük már megint. Jó van, Robi, köszönöm szépen, hogy beköszöntél, köszi, hogy itt voltál, jó pihenést és jó éjszakát kívánok, köszi még egyszer, szia, szia. Jó pihenést, aludj jól. Szia, szia. Kitartást, igen, igen, kitartást. I hope we'll meet again, gentlemen. So do I, Shakespeare. And while you're sitting in your cell, you could teach your famous manners to your friend, too. Maybe I will, Mr. Featherland. I certainly hope so, pal. So long, guys. So long. Na, beszéljünk még Oliviával. Hey, Olivia. Marty? I just wanted to thank you. For what exactly? For trying to save us. I didn't do it only for you, believe me. I loved my job while I had it. Now my employee is dead, so I don't have a job anymore. I didn't even think of that. Of course you didn't. Can I do anything to help? I think I'll manage. I always do. If there's anything at all... Thank you, Martin. There's no need for that. If there's any... Thank you, Martin. Do you think she was part of it? I don't think so, Marty. She seemed entirely honest. Maybe she was the only one who was honest with us the whole time. You may be right. Be a házba már nem lehet menni. Marty, does Laura know about you and her? That was before, Sonny. Laura and I were just getting to know each other. Olivia was only a couple of dates. You broke her heart, didn't you? I don't think she ever felt anything for me. Whatever you say, pal. Na, itt vagyunk. Mit kellene még vajon csinálni a teljes lezáráshoz? Please tell me there's gonna be a glue. If we're lucky, Marty. If we're lucky. Look at that. The mongrel caught himself some big game.
Now he can wag his tail. Yuck. Marty should... If there's anything at all... Thank you, Mark. Vajon mit kéne még tenni? Lehet, hogy meg kéne nézni ezeket a dolgokat itt. Ja, itt van még film már. Jó, oké. Maybe one day you'll get... Not... Oh, yeah. What about him? How the hell did he wind up here? I don't know, but it's suspicious. You think someone hired him? Could be. What about him? I don't... You think... Could be. You. What are you doing here? I was just driving around. You know. Trying to feed your grandpa? Anyádnak próbált Was that a beadni. case? Were you, maybe investigating us? What can I say, Sonny? Am I busted? Did someone hire you to follow us? I just had to keep an eye on you and not get involved. That's all. I admit there were a couple of crazy situations when it was hard not to. But you managed somehow, right? A professional's a professional, my friend. Yeah, thanks. So you won't tell us who hired you, whatever we do? Unfortunately, I can't, my friend. I made a promise. You and your promises. Some people still take them seriously. You're a real piece of guano. You know that? Piece of guano. Of course. I've learned everything from you, you old fart. I think I have an idea who hired you, Phil. Hey, stop it right there. I don't want to know who you think. Oh, are you afraid your reaction would give you away? You wish, pal. Anyway, it's good to see you here, Hawkeye. I'm glad you made it out alive. It didn't take you much. Yeah, not much. Anyway, it's good to... I'm glad... Yeah. Jó, ővel is beszéltünk. Egyéb itt nincsen. So, here they are, ladies and gentlemen. The Chicken Police, in the flesh. Damn it, Tim. Drop it and cluck off. Oh, no, boys. This time, you deserve it. What the cluck did you say, boss? Stand up straight and try to look like someone who's glad to be alive. Yes, sir. We'll try. Ooh, attention Chicken Police. Say cheese. És itt vannak az újság. 3 trófeát is kaptunk egyszerre. Na, hát itt a vége. The following animal species were not included in this game. Ezek az eredeti speciális állatok, vagy hát ilyen különleges állatok nem kerültek bele a játékba. Na, és itt láthatjátok a magyar neveket, magyar fejlesztő neveket, akik csinálták a játékot. Na, hát megcsináltuk, és vége van a játéknak. Szerintem ez egy baromi jó. Ott volt a fejlesztési idő. Komoly. Köszönöm szépen, Csigus. Szerintem ez egy baromi jó játék egyébként. Body Models. Ja, ezek a testmodellek a Bálint Bank Varga. Ott a cica. Ezek nagyon érdekes képek egyébként. Nem tudom, hogy ott a makka, igen. Hogy tetszette nektek maga a játék, mert szerintem baromi jó, nekem bejött. Szerintem tényleg jó játék.
nagyon jó a sztori is. Ez egy visual novel, tehát nem egy extra úgymond játék, gyenge gépen is abszolút elfut, mert ugye ez nem csak PS-re, ez van PC-re is. Itt vannak a külföldi szinkronhangok. Úgyhogy én szerintem ez egy rendkívüli alkotás. Igen, abszolút jó látni, hogy magyarok is tudnak különlegeset alkotni, sőt, ez ráadásul egy baromi különleges játék egyébként. Valószínűleg az a hölgy, aki itt van balra meg jobbra, ő Natasha-nak a testéről, őt futozták, igen. Dózs, Boszkó, Sunny, Cuki, Pofi, Elvis, Mowgli, Pörkölt, Vöri, Mütyi, Szépike, Mr. Pink és Zsejke. It's dead. Folytatjuk? Ez egy jó kérdés egyébként, hogy after credit. Natasha? You were expecting me, weren't you? I wouldn't say that, but I'm not surprised. I just wanted to talk to you. About what exactly? You know very well. What do you think, Natasha? Why didn't she tell me? Because she loved you. Yeah. If it wasn't for you, she may have never left the place. Perhaps she'd still be there. Ah, sheep shit. We used to dream about falling in love with a nice man who comes and saves us someday. A knight in shining armor. You know, like in the fairy tales. And how did that work out for you? She fell in love with a good guy. I didn't. I envy her. I'm not that good guy, Natasha. But if it's any consolation, she could have found him. Maybe she's living with him right now. Somewhere on the other side of the world. Well, goodbye, Sonny. So long, sweetheart. Hey, Natasha, you have a light? I've been trying to smoke this sorry-ass cig all day. It's driving me crazy. És ott a cigaretta. Really need it. Maybe you're right. Maybe. És ráírta a telefonszámát 555-223. Ahogy lesz, úgy lesz, Spike Spiegel. Na. Hát igen, ez volt a pörkölt, igen. Azaz. Hát ez volt akkor a Chicken Police, ezt is kijátszottuk. Szerintem ez egy rendkívüli játék. Tényleg mindenkinek ajánlom, akinek úgy tetszett ez a visual novel stílus, meg úgy az egész játéknak a atmoszférája, kinézete. Avagy a magyar Sin City, igen. Végére ugye kiírták, hogy folytatjuk, tehát lehet, hogy éppen dolgoznak, vagy dolgozni fognak esetleg a második részen, vagy éppen írják hozzá a sztorit, ezt nem lehet tudni, de egyébként én mondjuk örülnék neki, úgyhogy szerintem ez egy tök jó dolog lenne, hogyha csinálnának belőle második részt. No, hát akkor mára így is úgyis csak ennyit terveztem, hogy akkor ezt kijátsszuk, és egy 2,5 óra alatt meg is volt, kicsit kevesebb.
De azért örülök, hogy nem 20 perc volt. Tehát, hogy így még erre-arra azért elmentünk, begyűjtöttük az információkat, stb. A végén legalább 3 trófeát be is gyűjtöttünk még mellé, úgyhogy ja, ha már itt vagytok, akkor én azt mondom, hogy mindenki, akinek van kedve és itt van, én azt mondom, hogy szavazzuk meg a következő játékot, amit a Chicken Police helyére lehet tenni, illetve azután lenne. Nos, nincs backup játék 30 percre, Csigusz. Úgyhogy, ja, igen. Azt mondom, hogy csináljunk egy szavazást. Hogy mi legyen az a következő játék, amit a Chicken Police helyére tudunk tenni. Be is teszem a lehetőségeket. Hát akkor így is van, ez eddig 3. Négy lehetőség elég lesz. Milyen? Na mit találtál megint ki vele? Megint nem meséltél nekem súlyiba. Micsoda? Egyébként nem tudom, említettem-e, Epiken most ingyenes a Bioshock trilógia, aki szeretné... Ja, igen. Ja, mindjárt kiderül, mik várhatóak. Igen. Gondolkozok azon, hogy van-e még más a tarsolyban. De... Szerintem egyébként ennyi elég lesz. Na, 2 perc, ez jó lesz, akkor létrehozom a szavazást. Ez 4. Én nem szavazok, ez rátok fog. Sunyiban néha el szoktad mondani, mi lesz a kölyje. De ezt így ne fedd föl. Csúsz. Mi játszik? Hát jó, ezek jó játszik, igen. A Horizonhoz csak hozzáteszem, az első nem a Forbidden West, hanem az első része, tehát teljesen az elejétől. Bizony, szavazzatok, aki itt van és szeretne szavazni, az nyugodtan nyomjon rá, amire szeretne.
Hát nem, tényleg nem, ahogy nézem. Hoppá! Utolsó percben plusz egy szavazat a Horizon Zero-ra. Az igen, Sasli a 200 csatornaponttal hozzájárult ahhoz, hogy a Horizon legyen a nyertes. Akkor rendben van. Tehát akkor a Chicken Police helyét majd a Horizon Zero Dawn veszi át. Köszönöm szépen, Sasli, a mindent eldöntő szavazatodat. Köszönöm szépen 200 csati ponttal, hogy hozzájárultál. Srácok, akkor ez eldöntetett. Horizon Zero Dawn lesz. Úgyhogy, és mivel szerettétek volna az Erikát is, akkor azt majd megcsinálhatjuk azt a dealt, hogy azt majd akkor a Trek to Yomi helyére be is. De miért írja ki az ilyeneket? Egyébként igen. Hát valamiért kiírja. Ja, bocsi. Szóval igen, hogy majd a Trek to Yominak a helyére az Erikát beiktatjuk. Úgyhogy, ja, ha majd kijátszottuk a Trek to Yomit, ami majd jövő héten lesz. Hétköznapra nem merem ígérni, hogy lesz stream, de hétvégére szeretnék, és szerintem ott lesz stream. Úgyhogy legkésőbb hétvégén, jövő hétvégén, pénteken, péntek-szombaton találkozni fogunk legkésőbb szombaton. Úgyhogy én köszönöm szépen a figyelmet, és így estére, mivel még nincs annyira késő, egy raidet nézzünk meg, hogy hova tudunk átmenni. Na hát Bence Jedi Fallen Orderezik, úgyhogy köszönjünk is be hozzá. Nyomja épp a Star Wars-t, úgyhogy köszönjünk be Bencéhez, kövessétek be, ha nem követnétek, mert tényleg nagyon jó streameket tol, nemrég érte el az érdekelt státuszt. Reininek a párja egyébként, aki csinálta nekem az emótokat. Neki a párja. Itt leszünk. Jól van, köszönöm szépen ti is, hogy itt voltatok. Nimiásznak nagyon szépen köszönöm a raidet, és Csigusz, neked meg nagyon szépen köszönöm, hogy újra feliratkoztál a 11. hónapra. Úgyhogy köszönök szépen mindent. További szép estét. Köszi Saslia neked is, hogy itt voltál, és mindenkinek, aki itt volt. És indul is a raid. Jó pihenést, kitartást a jövő héthez, és legkésőbb szombaton találkozunk. De lehet, hogy már hétköznap is. Köszönök szépen mindent, sziasztok!